Halálos baleset történt Kecskeméten az 5-ös főúton szombaton este. A Seat személygépkocsi Lajos Mise felől haladt, amikor a Budai utcai körforgalom előtt a kétsávos útról letért, az útjelző táblának ütközött, majd az árokba csapódott, ahol felborult. A gépkocsit vezető fiatalember olyan súlyosan megsérült, hogy a helyszínen életét vesztette. A mellette ülő másik fiatal férfi könnyebben sérült meg, őt a mentők kórházba szállították. A tűzoltók a járművet áramtalanították, és a műszaki mentésben is részt vettek a katasztrófavédelmi műveleti szolgálat irányításával. A baleset miatt több órán át félpályás húzzár volt érvényben. Azt, hogy a gépkocsiban ülők biztonságjével be volt-e kapcsolva, valamint a baleset pontos körülményeit a rendőrség még tovább vizsgálja.